A Grundfos családi vállalkozásként indult 1945-ben, és az alapítónak a kezdetektől nagyon fontos volt az esélyegyenlőség, és ezért a 60-as évek végétől úgymond alapszabályként meghatározta, hogy minden gyártóvállalatnál legalább 3% megváltozott munkaképességűt kell foglalkoztatni. Én 2001-ben, amikor megalakult a rehabilitációs terület, akkor jöttem ide dolgozni. Elfogadták azt, hogy tényleg vagyunk, mi is ugyanúgy dolgozunk, csak rövidebb munkaidőben, mint ők, csináljuk a feladatunkat, és lehet ránk számítani, tehát ha azt mondják, hogy ez kell, meg kell csinálni, akkor mi persze megcsináljuk. Sokáig kerestem munkahelyet, nem találtam a koromnál fogva sem, meg a betegségemből adódóan sem találtam. Én 3 éve dolgozom itt, 2010-ben kerültem ide. Bármibe, ha megakadunk, akkor van rá lehetőség, hogy kérdezzünk, segítenek, a kollégák összetartóak. Jól érzem magam itt, kellemes a környezet, a munkatársak, a főnökség, szeretek itt lenni. Hallássérült vagyok, születésem óta. Beadtam ide a jelentkezési lapomat. Itt tényleg jó, igazi ilyen csapat munka van. Szerintem nagyon jól be tudunk illeszkedni, tehát a 8 órás kollégák nem tesznek úgy különbséget, hogy na most mi a rehabilitáción vagyunk. Mindenki nagyon készséges, segítőkész. Volt, hogy időnként kollégám esetleg elfelejti, és akkor mondják, hogy esik az eső, megmondom, igen, nem hallod? Nem. 3 évvel ezelőtt döntött úgy a minisztérium, hogy támogatja és serkenti azt a programot, ami a fogyatékosságbarát munkahely logót osztja ki azoknak a cégeknek és azoknak a munkáltatóknak, akik azon kívül, hogy a napi termelést, a napi szolgáltatás nyújtást elvégzik, szívügyüknek érzik azt is, hogy fogyatékos személyekkel foglalkozzanak, és a munkahelyi munkavégzés körülményeit fejlesszék, javítsák. Nagy probléma Magyarországon az, hogy a munkavállalók, fogyatékos munkavállalók és az őket foglalkoztató munkáltatók, vagy potenciális munkáltatók hogyan találhatnak egymásra. És azt gondoltuk, hogy akkor egy olyan eszköz kellene, ami ezt az egymásra találást elősegíti. Az elmúlt 3 évben közel 30 munkáltató szerezte meg ezt az elismerést. 2011. novemberében nyertük el ezt az elismerést, és akkor már közel 12 évi gyakorlattal rendelkeztünk ezen a téren. Azért szerettünk volna jelentkezni, hogy ez úgymond megjelenjen, ez a sok szakmai tapasztalat és gyakorlat valamilyen formában, és ezáltal jó példát tudjunk mutatni más vállalatoknak is, hogy ez nem egy ördöngösség, ezt relatíve kis befektetéssel, energiával meg lehet valósítani, és nagyon sok előnyen jár.